kicsit nehezebb. Két jó hírrel is szolgálhatok. Az egyik a Trustmaster-höz készülő toldó és önkioldó kormánykapcsolós toldóval jól haladok, hamarosan elérhető lesz. A másik jó hír, hogy a Kenmus újabb csomagot küldött nekem, méghozzá a C5-höz hozzáadott még 5, meg 2-t, és a C12-t kaptam meg. Plusz, ha minden igaz, hozzá LC100-at, várakozásaim szerint sokkal jobb lesz, mint a CP5. Ezt most kibontom egy unboxing videó keretében. Meg talán össze is rakom, meg kipróbáljuk. Na jó, hát ez se könnyebb. Fincsi. Ha megharagszhatok, ha nem, de én a pedállal fogok kezdeni. A CP5 nekem nagy érvágás volt, nem tetszett, nem jött be. De ezt el is mondtam, hogy nagyon-nagyon kezdő kategória. Ez viszont nagyon érdekel. Hol tettem a szikét? Fel van bontva. Ez fel van bontva, a vámon felbontották. Valószínűleg. Vagy a Kenmus ellenőrizte a tartalma megvan-e. De azt tudom, megfogták a vámon, mert fizetnem kellett még 22.900 valamennyit. Tehát egy ilyen értékű termékcsomagnál, meg tömegnél jó. Úgy döntöttem, összeszerelő részt most nem készítek, mert a pedál összerakása, hadcsavar betekerése és 2-3 csatlakozó bekötése senkinek nem okoz felfájást. A pedálok gyönyörűek. Szépen ki vannak dolgozva, robosztus méretük és tömegük minőséges sugall, amiről a fejem is árulkodik, nagyon feszes. Mármint a rugó, pedig ez csak egy kuplunkpedál, de hát versenytengely kapcsolót hivatott szimulálni, tehát nagyon helyes. A gázpedál az előzőhöz képest puhább, és ez tartalmazza a vezérlő hubot, amiben a többi pedált is be kell csatlakoztatni, valamint ezt kell összekötni a kormánnyal, vagy közvetlenül a géppel. Most direkt nem PC-t mondtam, mert úgy tudom, kapott Xbox kompatibilitást is az egészre. A fékpedál hidraulikus ellenállást kapott a rugó mellé, és egy szeleppel állítható a keménység, a folyadék áteresztés sebessége. A Jetpool fej hivatott kifejezni minden érzelmet, amit kormány kivált belőlem. Rengeteg gomb és tekerő, nem ez a fétisem, de sokan szeretik, ha van mit nyomkodni. Annyi biztos, hogy esztétikailag sokkal szebb a C5-nél, de a Direct Drive technológia ugyanaz, leszámítva, hogy ez névlegesen 12 Nm. A motornak erős égett elektromágnes szaga van. Nos, a 12 Nm-hez dukál a méretes távegység, és most hálózati csatlakozóról sem feledkeztek meg, ezúton is köszönöm. A kormány összeállítása megegyezik a C5-ével, így aki szeretne egy összeszerelést nézni, az megnézheti az összeraktam és kipróbáltam a Kenmus C5 szettet videóban. Szereznem kellett egy playseatet. Ezt a Kenmus szettet már csak nagy kompromisszumok mellett lehet asztalon használni. Emlékezzetek vissza, a C5 is majd letépte az asztalt, és mindent lerángatott a polcról.
Ráadásul itt már a pedálokra is erőt kell kifejteni, és kialakításuk is laposabb elhelyezkedést, közel fekvő pószt igényel. Bár ez most rögtönzött és kényszer megoldás volt, ahogy a sebességváltóhoz tákolt állvány, nem tudom ajánlani ezt a fajta versenyállványt, legalábbis nem egy ilyen kategóriájú szetthez. Erről a székről valószínű készítek egy külön videót, majd ha időm engedi, mert ki kell adnom a véleményem. Ez pedig az első futamom a C12 és LC100 párossal. Persze nem számolva azt a 10 percet, amit a szék beállításával, komfortosabb átételével töltöttem. A visszajelzés nagyon gyors és nagyon pontos. A kormány nálam már most 10-ből 10 pont. 30%-ra állítva mentem vele, igazából megfeledkeztem ennek állításáról, de már így is majdnem megforgatta párszor a hüvelykujjamat, pedig olyan erősen fogtam, hogy a 20 perces verseny után már fájt a kezem. A pedálokkal sem vagyok elégedetlen, és sokkal jobb az LC100, mint a CP5, csak még finom hangolni kell, mind a fék keménységét, mint pedig a fék és gázpedál egymáshoz való viszonyát, pozícióját, mert a heel and toe nagyon nehéz volt. A kis hely miatt mindenbe beleakadtam, belerúgtam. Sokszor annyira a kormányra és a pedálokra koncentráltam, hogy még a versenyről is megfeledkeztem, és elbambultam. Nagyon meleg volt ma, a szobában is 32 fok volt, ennek ellenére a kormány nem izzadt úgy, ahogyan én. A 20 perc végére sem ment fentebb a motor hőmérséklete 50 foknál, pedig még a PC is ott fűtött közvetlenül mellettem. Van még egy jó hírem, amit a legelején nem említettem. A videó feltöltését követő 3 napban a Kenmus egy 15%-os akciót biztosít a nézőimnek, így aki kedvet kap bármelyik Kenmus termék beszerzéséhez, az ne habozzon használni a leírásban szereplő kuponkódot. A kupon használatához a Kenmus oldaláról kell rendelni, ami több nyelven is elérhető, úgy mint angol, spanyol, orosz, francia, német, stb. De persze magyart azt ne keressétek. Ugyanakkor a termékeik elérhetők a Best Buy, Newegg, Amazon oldalán, vagy ha Oroszországban élsz, akkor a Azon vagy Ozonon. Egyébként a kiszállítás szerencsére a legtöbb esetben nagyon gyors. Több raktáruk is van világszerte, így Európában is, legalább Angliában, Franciaországban, Spanyolban. Ez a szett is miután feladták, másnap már kaptam a vámértesítőt, és a következő munkanapom már meg is érkezett. Ezt a versenyt nem kívánom kommentálni, a bénázásokért nem a kormány a felelős, én vagyok ilyen király benne.